Akkor előbb sétáljunk egy kicsit, és majd később felteszed. Hordanod kell, hogy a láb megszokhassa, mire végleges protézist kapsz. Rendben? Tulajdonképpen már volt rajtam. Tudsz mankóval járni? Azért jobb, ha a könnyebbik megoldást választod. Jól van. Megpróbáljuk? Igen. Mondtam már, használtam. Nagyon helyes. Gyere ide! Tartsd egyenesen a lábad, ha lehet. Tegnap beszéltem a fiúkkal a rehabilitációs osztályról, és azt mondták, hogy nem sokára hazamehetsz. Rendben. Előbb vagy utóbb csak megkapod azt a protézist is, amire szükséged van. Jó. Menjünk balra. Megpróbálunk végig sétálni a folyosón, ahogy a tegnap előtt. Próbáld a lábadat egyenesen tartani, hogy jobban mozoghasson a csípőd. Különben nehezen fogsz boldogulni a protézissel. Úgy, lassan, könnyedén. Ügyes vagy. Van egy kis akadály is, de nem számít. Ezt is meg kell tanulni. Ne feledkezz meg a jobb lábról, tartsd egyenesen.